Na és akkor panírozzunk, babám, hol a kesztyűm? Aha, kesztyű, fel a kesztyűt kicsit. Jól vagyok, jól csinálom, amúgy kicsit ügyetlen vagyok, de jó. Tojást fel kell venni, de hogy kell felvenni, beszélsz már butaságot, hát ez fel van verve. Ez fel van verve, babám, csinálunk egy ilyen izét. De hogy kell ezt verni tovább. Ne okoskodj bele, mert nem tudod. Ezt nem tudod. Fűszer kéne bele. Fűszer a tojásba kell. Milyen fűszerem van, kicsim? Major Anna, ezt nem ismerem. Ó, babám! Nem akarsz egy kicsit lenyugodni? Hát le vagy véve, az Isten áldjon meg! Babám, úristen!